Kedves vendégeink, kedves kollégáim, gyerekek! Április 22-én van a Föld napja. A világ sajnos eljutott arra a pontra, hogy a Föld napját nem csak ünnepelni kell, hanem tenni. Sokat tenni azért, hogy szűkebb és tágabb környezetünkben megóvjuk a levegőt, a vizeket, a talajt, növényeket, állatokat. Ki mondta, hogy nem tudod megváltoztatni a világot? Így hangzik a Földnapja mozgalom egyik jelmondata. Hinnünk kell abban, ha sokan összefogunk, és mindenki, ha csak egy keveset is tesz, ezek összeadódnak, és eredményt érünk el a Föld egészségének megóvása érdekében. A mai egészségnapra sok vendégünk érkezett, mindannyiunk nevében nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket, benneteket. A belsősöknek Reiner József tart előadást, őt már mindenki ismeri, hiszen vendégünk volt 3 héttel ezelőtt is, valamint az ANTS egészségnevelő szakemberei, dr. Bakorné Deák Zsuzsanna és Bauer Mihály. Az alsósoknak a védőnénik tartanak foglalkozást, akiket már nem kell bemutatni, Edith néni és Anikó néni, és itt lesz velünk Tóth Schmidt Klára, Tóth Bence anyukája, aki szintén védőnéni. Nagyon sok szeretettel köszöntöm a Vita Futura Alapítvány képviselőit, őket láthatjátok fehér egyenpólóba. Közülük ketten, Vaszari Mónika és Vaszari Violetta ide jártak általános iskolába, és most barátaikkal együtt, Hartman Ildikóval és Istvanovszki Zsanettel érkeztek hozzánk, és a 3.-4. osztályosoknak tartanak foglalkozást. A felsőben témáink lesznek drogprevenció, egészségkárosító szerek és szokások, párkapcsolat, szerelem, szexualitás. Mindenki tudja, érdekes, igaz? Mindenki tudja, hogy mikor, hova kell mennie, ugye a felső tagozatosoknak ezt már elmondtam, és ki is írtam az ajtókra, úgyhogy ezt nem sorolom el még egyszer. Mindenkinek kellemes délelőttöt és hasznos időtöltést kívánok. Tájékoztatásul még elmondanám, hogy a földnapi futást a Halastó körül ugye a felsősöknek megtartottuk, nagyon jól éreztük magunkat, gratulálok a versenyzőknek és különösen a helyezetteknek, akik megkapták az érmeket. Az egész iskola előtt is kihirdetjük majd az eredményeket az alsós eredményeivel együtt. És most megkérem Éva nénit, hogy mondja el az alsósok programját. Hát én bízom benne, hogy az alsósok is ismerik a programot, hiszen már a tanítónénikkel és veletek is többször megbeszéltük, de azért néhány dolgot szeretnék még egyszer elmondani. Az első-második osztályosok 2 előadást fognak hallani, az első a tisztaságról, a mindennapokról szól, a második pedig az egészséges táplálkozásról. A 3.-4. osztályosok gyógyító növényekkel fognak ismerkedni, a barátságról, az emberi kapcsolatokról, a szeretetről fognak előadást hallani. A 2 előadás között lesz egy szünet, akkor legyetek szívesek elfogyasztani az egészséges 10 órait, kivéve aki már meg nem ette, ugye annak már nem kell elfogyasztani. Utána lesz egy szünet. A szünet után, amikor már még egy kicsit pihentetek, kijövünk ide közösen az udvarra. Mindenkit arra kérek, hogy a flakonokat, amit gyűjtöttetek, azt legyetek szívesek kihozni mindegy szálig, jó? Tehát ne csak, mert először arról volt szó, hogy 20 mindent, amennyit csak gyűjtöttetek. Itt ezzel egy kis érdekes dolgot fogunk majd csinálni, Tanner Éva néni vezetésével. Utána biztos megbeszéltétek már az egészséges élettel kapcsolatos csatakiáltásokat, azokat fogjuk majd meghallgatni. A földnapi futás nálunk ma lesz, 12 órakor szeretnénk elkezdeni, úgyhogy azt kérném szépen, hogy aki ezen részt vesz, addigra legyen szíves itt lenni a felszerelésével együtt, és egy kicsit majd előtte bemelegítünk, tehát bemelegíteni nem kell. Körülbelül 1 óráig fog tartani a program. Akik közül jó páran úgy érzik, hogy iskolában vannak, körülbelül úgy is ülnek. Nézd meg azt, hogy aki melletted ül, az hogyan ül. Most elkezdtem egy picit, és érkeztem egy picit. Pont azt akartam megnézni, hogy ki hogyan ül. De ahogyan ülünk, olyanok vagyunk. Előadáson látod tényleg, hogy felülni. Most elmondhatom magad, hogy ez lehet, hogy ma nem is osztályfőnök jól lesz, tehát nem is tréning. Tehát tréning lesz. Így is lehet menni az iskolába, azt fogod a tanárját, hogy nem kérdne, hát én vagyok itt a kultúráltal is.
iskola. Szuper, kulturáltan sűrű, úgyhogy előre megy a tekintet és figyelj. Nem olyan szinten dolgozik, mint felnőtt korban. Jó. Ezt hívjuk úgy, hogy hímvesző. Jó? Mint érettségi, diplomaosztó, katonaságtól leszerelni, stb. De ha csak ennyi esik meg minden embernek, mint velem egész életében. Olyan szemed nagy, jó szívű. Na, kiről van szó? Ricsi. Dávid. Ja, hát a Naki lehet. Jó. Most már nem szem. Hát ezt nem tudtam. Én nem szenvedés. Termetű, jó focista, jó szívű, gyors, barátságos, ügyes, okos, vicces, erős. Kiről van szó? A Dulci. Igen. Pikmanban, na tudjátok a legalább két másik nevét? Gyermekhez. Igen. Szuper, nagyon. A Levendula, a Köröndula, a megmaradó zsámoszeg. Viszont nagyon kell figyelni, vagy oda kell figyelni a gyógynövényeknél, arra, hogy hogyan szedjük, miként szedjük, mit termesztünk, hogyan termesztünk, mert bizony van olyan növény is, ami ha túlzottan erős teaként főzzük le például, akkor már nem igazán segít rajtunk, hanem többet árt, mint segít, és vannak kifejezetten mérgező növények is, tehát nagyon kell ismerni a gyógynövényeket. Persze a boltban nem tudjátok vásárolni, meg inkább anya mondja meg, hogy mit veszünk, de nagy néha mondhatjátok, hogy anya, nem lehetne abból a mákét, ami azért kicsit egészséges, és évben éljükben milyen cukrat. Ezek ilyen szaszos bióköres és tönkörűzza. Írok, amit van? Ugye az az egészségtelen, hát ez lenne az egészséges. Ugye a chips jó sós, jó megvan még egy kicsit jószva is. Hát az is. És kitessék fel rajta egy csomó színezőanyag, az is ír. Egészséges, nem a chips. Igen. Lehet, hogy ez nem olyan szabad, nem tudom, biztos, hogy teljesen más íze van. Ezzel törőjük meg a testünket, és hogy rendesen száradnak töröl magad. hogy ne fájlódjon ki a testünk, mert akkor fájni fog. Tehát főleg a hajla száradnak, nem várjuk meg, amíg összepiszkolódik, hanem bedobjuk a mosodába, és biztos, hogy cserélgeti a török között. Igen? És mi a másik, ami még fontos? Azt is mondtuk a későnél és a fogcsepénél is. Úgy nem szabad másra fogadni, mert hogyha és szépen sorba megyünk, kezdjük majd az elsősöknél, és úgy megyünk fölfele, jó? Kezdjük az első ágat? Kezdjük az első ágat. Sok gyümölcsöt, zöldséget, egész
Első bírság. Jaj. Ta. Tolmástad az izmaidat, gyümölcsöt is egyél sokat, így legyőzöd a vacikat. Hajrá, hajrá, hajrá! Jaj. Ta. Réma, retek, alma, az egészség hatalma. Hajrá az egészségért! Csöndet kérünk. Csúcsuha előtt, csuha izom, reggel este terjed iszom. Minden nap egy alma az orvos távol tartja. Mozog sokat minden nap, egészség a jutalmad. Hajrá, hajrá, egészség! Ta. Répa, retek, mogyoró, 3 vésnek ez a jó. Minden veszünk a rézát, a betegségnek intünk pát. Még ebben csoportot csinálják. jó, első csoport. Hangosan. Ta. Zöldség, gyümölcs, finom hami, nem kell gyógyszer, nem kell szuri. Jaj. Ta. Sokat mozgok, jókat eszek, a kórházba be nem megyek. Három. Jaj. Ta. Egyél gyümölcsöt sokat, szép fehér lesz a fogad. 4-es. Jaj. Ta. Minden nap egy szép nagy alma, a doktorokat távol tartja. Jó. Nagy taps nekik. Hurrá, hurrá, hurrá! Ilyen hangosan. Jaj. Ta. Ta,